Minden tizedik hamisított. Az interneten vásárolt gyógyszerek időzített bombák maradandó károsodást is okozhatnak. Azt már tudjuk, hogy fehér alapon fekete csíkosak, de miért hasznos ez nekik? Magyar kutatók a zebracsíkok nyomában. Speciális vakvezetőbot, hang- és vibráló jelzéssel segíti a gyengéllátókat az Óbudai Egyetem mérnökeinek fejlesztése. A milliós értékek, mint a történelem részletes lenyomatai. Kutatók a Bélyegmúzeumban. A folytatásban jön a rejtélyes csíkos szőrzet. Régi vágya a biológusoknak, hogy végre kiderüljön, mit akar az evolúció a zebráktól. Miért hasznos számukra az egyedi mintázat. A magyar kutatócsoport fizikai kísérletekkel igyekszik bizonyítani vagy cáfolni az elképzeléseket. Hamarosan a Minden Tudásban. Hogy miért csíkos a zebra? A kérdésre több mint 100 éve keresik a választ a biológusok. Számos elmélet született. A legkézenfekvőbb mint közül a rejtő szín. De vajon tényleg csak emiatt lett csíkos a zebra? Magyar kutatók is a rejtély nyomába eredtek. Darwin ezt cáfolta, mert általában a zebrák ilyen struktúrálmentes szavannákon élnek, ahol nincs semmi struktúrált háttér, csak a kék égbolt, meg a zöld vagy a barna fű. És akkor azóta vitatkoznak a biológusok, hogy mi a szerepe a zebracsíknak. Van 18 elmélet. Ezeknek az ömét nem vizsgálták kísérletileg. Az egyik leghíresebb elmélet, hogy a zebracsík hűtő hatású, mert napsütésben a fekete csíkok melegebbek, a fehérek hidegebbek, minek hatására a fekete csíkok fölött ilyen fölszálló áramlatok vannak, a fehér csíkok fölött pedig leszáll, és ilyen sok apró kis örvény alakul ki, és akkor ez hűti a zebrát. Mivel 100 év alatt senki nem vizsgálta meg, hogy ez valóban így van-e, a magyar kutatók elhatározták, hogy fizikai kísérlettel bizonyítják, vagy cáfolják az elképzelést. Vettünk 6 hordót, föltöltöttük vízzel, bevontuk különböző lóbőrökkel, ez modellezi a természetben előfordulható állatokat, és 3 hétig kint van a kísérlet, belelógattunk egy dróton egy automata hőmérőt, loggert, és 5 percenként méri 3 hétig egyfolytában a hőmérsékletet. A csapadékot, a szélirányt, a légnyomást is mérő meteorológiai állomással kontrollálják a környezeti hatásokat. Ha a zebracsíkos hordónak a hőmérséklete hidegebb lenne, mint a szürkéjé, akkor bebizonyosodna az elmélet, miszerint hűtő hatása van a zebracsíkoknak. Ez az érzékelő egysége, a logger egysége pedig itt található. Ezt itt beraktuk a készülék alá, hogy védve legyen esőtől, hőmérséklettől, és hát gyakorlatilag ezen is lehet látni a különböző mért értékeket. Én nem hiszek ebben a cirkuláris elméletben, mert állandóan fúj a szél. Mihelyt süt a nap, ilyen helyi fölszálló meg leszálló légáramlatok miatt mindig itt fúj egy kicsit a szél, ami mutatja, hogy ez állandóan forog, és azok, mint a gyertyaláng, elfújódnak ezek a föl- és leszálló áramlatok. A 18 elméletből az egyiket éppen Horváth Gáborék alkották meg. Kísérletükben kimutatták, hogy a zebra csíkos mintázatára nem megy annyi bögöly. A fehérre is alig megy bögöly, az önmagában bögöly álló. Ellentétben a fekete, meg a szürke, meg a pej, tehát a barnán rengeteg bögöly megy. Írtunk egy angol, meg persze magyar nyelvű cikket is, ezt elolvasták a lovászok. Először ők maguk festették be fehér csikokkal a barna, meg a fekete lovukat. A fővárosi állat- és növénykertben is találkozhatunk zebrákkal. Mintázatuk olyan, mint az új lenyomat, nincs köztük két egyforma. A zebrák csíkjáról sokat tudunk, abban az értelemben, hogy például sokan ezen tanakodnak, hogy vajon most fehér alapon fekete, vagy fekete alapon fehér. De hát vannak időnként csíkozatlan zebrák is, ez ilyen rendkívüli dolog, és azok meg fehérek szoktak lenni, vagy világos szürkék, így hogy azt lehet mondani, hogy fehér alapon fekete. Afrikában 3 különböző zebrafajt különböztetünk meg, nem csak a fajokra, hanem az alfajokra is sajátos mintázat jellemző. Az már vitás, hogy miért vannak a csíkok. Van egy olyan megközelítés, hogy azért csíkosak a zebrák, mert amikor a ragadozók vadásznak rájuk, mondjuk egy oroszlán egy egész zebraménesből próbál egy zsákmányozatot kiválasztani, akkor ahogy szorosan egymás mellett futnak a zebrák, a csíkok miatt ez fölszabdalja a körvonalukat, és nehezen tudja megállapítani az oroszlán, hogy akkor tulajdonképpen melyik zebra hol kezdődik és hol végződik a többihez képest. Pereszlényi Ádám állatpreparátorként is dolgozik, így neki jutott az a feladat, hogy a bőröket beszerezze, kikészítse és a hordókra varja.
Az élő állatban van vérkeringés, és izzadni is tud, hogyha szükséges neki, illetve a szőr pozíciója is változhat, de optikailag pont ugyanolyan a kikészített bőr, mint egy élő állaton lévő, és ezekben a tulajdonságaiban, amiket most vizsgálunk, ezekben megegyezik. Hőkamerával vizsgálják, hogyan változik az idő függvényében a fekete és a fehér zebracsíkok közötti hőmérséklet különbség. Minél nagyobb ez a különbség, annál nagyobb valószínűséggel alakulnak ki ezek az örvények. Azt fogjuk csinálni, hogy reggeltől estig fél óránként hőkamerás felvételt készítünk, és ezt a számítógépen otthon kiértékeljük. A hőkamera által jelzett világos, sárgás zóna a fekete csíkokat, azaz a melegebb részeket, a sötét rész pedig a zebra fehér sávjait jelöli. Néhány hét és kiderül, hogy a csíkok valóban befolyásolják-e a zebra hőháztartását vagy sem.